akkor a fiúk. Nem. Úgy fizikbe. Ez nem volt dobva. Várjál már, már szikrázik. Ez így valahogy nem jó. Itt a spray, vagy rakjuk itt úgy. Itt a röndös spray. De nem tudom olyan gyorsan visszaengedni, mert el akarni. Azt akkor ki? Majd indítok. Kávesat kell befújni. De menj a másik oldalra. Mehet!